Szeretettel köszöntelek, én Bagdi Bella vagyok, életmódfejlesztő előadó. A Jobb veled a világ boldogságprogram heti témája a boldogságfokozó apró örömök élvezete. Csak nagyon ritkán tudjuk élvezni a jelent. Abban a hitben ringatjuk magunkat, hogy valamikor a jövőben történik meg velünk az, ami számunkra a legfontosabb. Elhalasztjuk a boldogságunkat, és azt hiszük, hogy a holnap az jobb lesz, mint a ma. Talán ismerős neked is ez a fajta érzés. Pedig a boldogság egyik legfontosabb összetevője az a képesség, hogy élvezni tudjuk az életünk pozitív élményeit a jelenben. A legtöbben akkor ismerjük fel, hogy mit is jelent ez, amikor ráébredünk a mulandóságunkra. Én emlékszem, amikor eltört a bokám, utána ébredtem rá, hogy Úristen, milyen nagy értéket képvisel az, hogy van két lábam, és bármikor könnyedén eljuthatok bárhová. A mai napig őrzöm magamban azt az örömet és hálát, amit akkor éreztem, amikor először képes voltam mankók nélkül eljutni valahová. Biztos vagyok benne, hogy ez a fajta tapasztalás neked is ismerős, például amikor elmúlik a fogfájásunk, hirtelen élvezni kezdjük a fájdalom nélküliséget. Vagy ha ránk tör az allergia, és elmúlik, élvezni kezdjük azt, hogy szabadon lélegezhetünk. Vagy ha valamilyen halálközeli élményt élünk át, utána nagyon átértékelődnek a dolgok körülöttünk. Elkezdünk olyan dolgokat értékelni, nagyra becsülni és észrevenni, amelyeket korábban nem. Kutatók meghatározása szerint a jelen pillanat élvezetek kifejezés az olyan gondolatokra és viselkedésekre vonatkozik, mely azt a képességet adja, hogy kifejlesszük, fenntartsuk és tartóssá tegyük az élvezetet. Mit is jelent ez? Például akkor élvezzük a jelen pillanatot, amikor megállunk és megszagolunk egy rózsát, ahelyett, hogy tovább mennénk. Vagy amikor önfeledten belefeledkezünk egy tevékenységbe, és csak utána vesszük észre, hogy hogy eltelt az idő. Vagy amikor ok nélkül boldogok vagyunk, pusztán attól a tudattól, hogy létezünk, vagy attól a környezettől, amelyben éppen jelen vagyunk. Csak amikor tudatosítjuk azt, hogy mennyi élveznivalónk van jelen az életünkben, na akkor kezdjük el tudni igazán élvezni az életet. Empirikus kutatások kimutatták, hogy a jelen pillanatának az élvezete szoros összefüggésben áll az intenzív és gyakori boldogságérzéssel, sőt, nagyon sok pozitív hozadéka van annak, ha valaki hajlamos arra, hogy élvezze a jelen pillanatot. Vizsgálatok azt találták, hogy ezeknek az embereknek sokkal nagyobb az önbizalmuk, extravertáltabbak és elégedettebbek, mint mások. És azok az emberek, akik megengedik maguknak megélni a jó érzéseket az életükben, kisebb valószínűséggel lesznek depressziósok, szorongósok, kisebb valószínűséggel éreznek bűntudatot, szégyent az életükben. Na de nézzük, hogy hogyan érdemes gyakorolni a boldogságfokozó apró örömök élvezetét. Sonja Lubomirski boldogságkutató pszichológus tanulmányában nagyon sok javaslatot tesz erre, én 7 fogok veled megosztani, de természetesen a saját kreativitásodra van bízva, hogy miként alakítod ezt tovább, és építed be a saját életedbe, kitalálhatsz új gyakorlatokat. A lényeg az, hogy megtapasztald azt a szépséget és örömet, amely a jelen pillanat hordoz a számodra. Rögtön az első gyakorlat, amit javasolni fogok, az a hétköznapi rutin tevékenységek élvezetéről szól. Biztos vagyok benne, hogy neked is rengeteg ilyen rutin tevékenységed van napközben. Ilyen lehet például a reggeli fürdés, a kávézás, az étkezés, vagy a munkába való rohanás, és hogy válasz ki egy ilyen rutin tevékenységet, és határozd el magad, hogy 5 percen át egyszerűen élvezni fogod minden egyes pillanatát, és olyan dolgokat veszel észre benne, amelyeket korábban még nem. Például, ha az étkezést választod, nagyon izgalmas felfedezés lehet úgy enni, hogy a figyelmedet a rágásra összpontosítod, és a rágásnak a hangjára.
vagy figyelmedet elkezded arra irányítani, hogy hányféle szín van jelen a tányérodban, vagy amikor a szádba veszed az ételt, hogy megkülönböztetni az ízeket a szádban, hogy hányféle ízt érzel. Egészen más minőségű jelenlétet fogsz tapasztalni. Akkor csinálod jól a gyakorlatot, hogyha olyan dolgokat élsz át, amiket még korábban nem étkezés során. Egyszer csináltak egy vizsgálatot depressziósokkal, ezt a feladatot adták nekik, és a vizsgálat végén kiderült, hogy nagyon jelentős depressziócsökkenés történt, és ezzel egy időben pedig jelentős boldogságfokozódás is. Szóval érdemes időt szállni erre a fajta gyakorlatra. Akkor a második gyakorlat a lelassulásról szól. A kérdés az, hogy észreveszed az élet apró részleteit, vagy csak tovább rohansz rajtuk. A jelenlegi életszakaszodban melyek azok a területek, ahol úgy érzed, hogy rohanva vagy jelen bennük. Én nekem már egy ideje belépett az életembe ez a lelassulás, a tudatos lelassulás üzenete, és én elhatároztam, hogy én a vezetésen keresztül fogom ezt gyakorolni, ugyanis én korábban nagyon gyorsan szerettem vezetni, mert azt gondoltam, hogy lassan vezetni unalmas. És egészen elképesztő élményeim vannak ebben a tudatos, lassú vezetésben, mert nem hogy unalmas, hanem annyi örömöt ad, amit korábban nem is hittem volna erről. Akkor a harmadik gyakorlat az a családtagoddal, az egyik családtagoddal, vagy társaddal, vagy barátoddal, vagy egy egész baráti társasággal való közös programról szól. És szervezd meg egy olyan programot, amely kielégíti a közös érdeklődési körötöket, és próbálj meg azzal a tudatossággal jelen lenni benne, mintha először is utoljára lehetnétek együtt. És figyeld meg, hogy mi a különbség, mi lesz a különbség a korábbi együttlétetekhez képest. Nagyon érdekes tapasztalást tud adni ez is. Akkor a következő gyakorlat az a pozitív nosztalgiáról szól. Kutatók kimutatták, hogy nagyon boldogságfokozó hatása tud lenni a nosztalgiázásnak, amikor közösen felidéztek pozitív élményeket a múltból, főleg az idősekre van ez nagyon jó hatással. Az ötödik javaslatom az a jó híreknek a megünnepléséről szól. Igenis fontos, hogy megoszd ismerőseiddel a sikerélményeidet, amikor egy nap elhatározol valamit, hogy megcsinálod, és nap végére sikerül, igenis érdemes odafigyelni és megveregetni a válladat, hogy te ezt megcsináltad. Legyen szó akármilyen apró dologról, vagy hogyha valamelyik ismerősöd, barátod oszt meg veled egy sikerélményét, akkor ünnepeljétek meg, picit álljatok meg, és adjatok teret ennek is, hogy tudatosítsátok, hogy igen, megcsináltátok, ügyesek vagytok, és képesek vagytok arra, hogy a jövőben is hasonló tapasztalásban legyen részetek. A hatodik gyakorlat az a szépségben való elmerülésről szól. Ez egy nagyon érdekes gyakorlat lehet, ugyanis bármilyen eszköz megfelelő ennek a gyakorlására, akármilyen tárgy, amely otthon jelen van, és amelyet mondjuk sose használtál arra, hogy úgy tekints rá, hogy észrevedd benne a szépséget. A gyakorlat lényege az, hogy merülj el ebben a tárgyban, figyeld meg a kontúrjait, a formájának az apró részletességét, és vedd észre benne azt a szépséget, amelyet korábban eddig még nem vettél észre. És a utolsó javaslatom az az örömnapló. Az örömnapló azért is nagyon jó, mert egy folyamatos kapcsolódási pont lehet az életedben jelenlévő örömökkel. Az örömnaplóba érdemes beletenni minden olyan fotót, idézetet, leveleket, amelyek örömet ébresztenek benned. Vagy ha vannak olyan értesítések, amelyek pozitív irányba mozdították tovább az életedet, azokat is érdemes beletenni. De nagyon jó segítség lehet, amikor szomorúságon kapod magad, elővenni ezt a naplót, és azt mondani, hogy oké, itt van jelen bennem ez a szomorúság, de itt és most, ahol éppen jelen vagyok, melyek azok a dolgok,
amelyeket őszintén szeretni tudok, és ezeket a dolgokat rögzíteni valamilyen formában is, belehelyezni ebbe a naplóba. Ez segít a figyelmedet arra irányítani, ami szerethető a számodra, és ami észrevétlenül ki fog téged emelni a negatív érzésekből. És emlékezz minden egyes pillanatban, amikor magaddal jót teszel, és ebből a jóból valaki más is részesül, hozzájárulsz ahhoz, hogy jobb legyen ez a világ. Jó gyakorlást kívánok szeretettel, és jobb